ha egy kicsit utána néztél ennek, már az 1800-as évek végétől tervezgetnek olyanokat, hogy hogy kéne megállítani az emberiség növekedését. Na most ehhez képest az emberiség az jócskán megnövekedett az elmúlt 130-140 évben, érted? Na most, és itt most már nem a növekedés megállítása a cél, hanem az emberiség lélekszámának a csökkentése. Na most mondok egy példát ezzel kapcsolatban. Ott vannak az egészségügy, és az egészségügyben dolgozok. Na most, vajon miért csinálják ezt az országok, egyre több ország, hogy az egészségügyi szférában dolgozóknak kötelező az oltás? Nem csak itt Magyarországon, hanem egyre több országban. Így van, azért, mert nincs szükség a jó egészségügyi ellátásra. Tehát ugye egy egészségügyi ellátás akkor jó, hogyha egy betegre, illetve mondjuk 10 betegre, vagy egy egészségügyi dolgozóra nem sok beteg jut, érted? Na most, ha kevés az egészségügyi dolgozó, akkor kevés betegnek kell lenni, nem? Tehát hogyha nincs elég egészségügyi dolgozó, akkor a beteg emberek mit fognak csinálni? Vagy még betegebbek lesznek, vagy meghalnak. Nem? Tehát miért akarják vajon azt, hogy csökkenjen az egészségügyi dolgozók száma? Nem a lóvé, nem. Nem a fizetés, nem. Hát tök mindegy, hogy állami egészségügyben dolgozik valaki, vagy magánegészségügyben, akkor is be kell oltatni magát. Mondom, de akkor is be kell oltatni magukat, a jogszabály azt mondja, ha magánegészségügyben dolgozik, akkor is. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogyha kevés lesz az egészségügyi dolgozó, meg kihúlnak a sorba, akkor mi fog történni? Hogy látják el a betegeket? Ki fogja ellátni? Az orvosok. Hát ők is megkapják. Ja, ők nem. Ugyanúgy. Elintézik azt, hogy megkapják. Szóval a lényeg az, hogy mintha nekem úgy tűnne, nektek nem, hogy mintha arra menne ki a játék, hogy az egészségügyi ellátás az nagy bajba kerüljön, érted? Nagy bajba kerüljön. Na most ha nagy bajba kerül az egészségügyi ellátás, akkor ugye 2 dolgot lehet mondani. Ugye az egyik az, hogy hát annyi a beteg, hogy nem tudjuk ellátni. Nem kevesen vagyunk egészségügyi dolgozók, hanem annyi a beteg, hogy az egészségügyi dolgozók nem tudják ellátni. Mert ugye ugyanazt mondják így is, úgy is, nem? Vagy lehetne azt mondani, hát hogy emberhiány van, és ezért nem tudjuk ellátni az egészség, tehát a beteg embereket. Szerinted melyiket fogják mondani? Az emberhiány fogják. Nem, azt fogják mondani, hogy sok a beteg. Nem az emberhiányt fogják mondani. Az, hogy sok a beteg. De nem azért, tehát a sok beteg azt jelenti, hogy egy orvosra vagy egy ápolóra hány beteg jut. Ezt jelenti. Világos ez? Na most, hogyha egy kórházban, ahol 3 szakember van, érted, az egész kórházban, és van 500 beteg, akkor az azt jelenti, hogy de maga az egészségügyi intézmény mondjuk ki tudna szolgálni 2000 beteget, érted? Akkor az rosszabb helyzetben van, mint egy olyan kórház, ahol van 2000 beteg, de van 150 egészségügyi dolgozó, érted?
És ugye miért csináltak olyan videókat, hogy hát hol vannak a betegek? De hol vannak az alkalmazottak? Arról nem csináltak videót. Mert ha valóban így van, gondold végig, hát nem hülyék, hát tehát most hiába visznek be, mit tudom én, 1000 beteget egy olyan helyre, ahol van 5 olyan, aki el tudja látni őket. Érted? Ott mit fognak mondani? Hát az, hogy túlzsúfoltság van. Miért? Mert kevés aki tud gondoskodni róluk, ahhoz képest amennyi a beteg. És én biztos vagyok benne, hogy most kevesebb az egészségügyi dolgozó, mint mondjuk 2 évvel ezelőtt. Igen, ez így van. Tuttira veszem. Hód biztos. Sőt ugye, ha így haladunk, akkor ugye mikor szokott lenni a csúcs? Január-februárban. Az ilyen fertőző betegségekben. Tudja, hogy több lesz a beteg, mint volt tavaly, vagy tavaly előtt, vagy a hód biztosra veszem. És ez mire jó, hogy kevés az egészségügyi dolgozó? Egyre kevesebb? Hát arra, hát hogy több ember fog meghalni. Világos ez? És ez szörnyű, hogy ilyen következtetésre tud egy ember jutni, érted, hogy ez van. Ez szörnyű. De ennek az alapja mi? Emberiség lélekszámának a csökkentés. Az nem megoldás, hogy nem szülnek az emberek, mert az hosszú táv. Az a megoldás, hogy soknak kell meghalni. Érted? És a soknak kell meghalni, az 2 dolog. Kellenek olyan dolgok, amire az emberek megbetegszenek, és utána hát sorry, de nem tudjuk őket ellátni. Világos ez? Hoppá. Nem baj, edzésbe tartjuk magunkat. Úgyhogy senkinek nem ajánlom, hogy kórházba kerüljön, vagy valamilyen egészségügyi létesítménybe kerüljön előbb-utóbb. Jó?